Ja. Oké, köszönöm. Szia Gábor, szervusz. Azt a kurva életben. Azért most már teljesen... Ennyire ég. Nem tudják eloltani, ez el fog égni, ez mind a rejsztág össze fog rogyni. Azt a kurva. Semmi nem marad belőle. Hol láttátok a nagy lángot? Itt a sarokba teljesen. Itt elől? Igen, elől. Az hát a hűtő. Agregátor jó. És érem így a buszomat. Hát 4 óra lesz 5 perc van. Mindjárt mi megyünk. Új. Kamerázod, nincs az? Aha. Nem megy már? Persze. Beül oldhatják? Csak a tetejét kívül, nem tudják oldani ezt. Annyira neki Nincs meleve. Padlása, érted? Nem lehet bemenni. Azt hiszem. Hát ez most megy fel oda, onnan próbálja, de nem tudja. Azokon a lukokon esetleg betolja, de... Most miért nem engednek bennünket, bazd meg, úgy megkérdezem tőled. Nem tudom. Talán most, nem? Pont jól elrajtottam minket. Nem menni kell. Berogyott már, te látod teljesen. Azt a kurva jön. Látod, itt kezdett égni, látod a sarkon? Igen, onnan kaptam el a tizet.